Többé nem inni kávét. Vagy többé nem inni teát. Egy hétig mezítláb járni a városban. Vagy egy hétig papuccsal járni a városban. Egy évig nem ihatsz vizet. Vagy egy évig csak vizet inni. Koncertre menni. Vagy sporteseményre menni. Zaj mellett aludni. Vagy bekapcsolt lámpa mellett aludni. Soha többé nem enni fagyit. Vagy soha többé nem enni csokit. Soha többé nem nézni tévét. Vagy soha többé nem hallgatni rádiót. Többé nem hordani órát. Vagy többé nem hordani ékszereket.